7. és 8. tétel. Határozza meg a személyiség fogalmát, valamint a személyiség fejlődését befolyásoló tényezőket. Mutassa be az öröklött tulajdonságok, környezeti hatások személyiségfejlődésben betöltött szerepét. Ismertesse az érés, a tanulás és a nevelés kölcsönhatását. Mutassa be az emberi szükségletek és motívumok rendszerét. A személyiség fogalma olyan tényezők, testi-lelki tulajdonságok egységes része, amely az egyes embert megismerhetővé teszi, megkülönbözteti másoktól, meghatározza viselkedését és gondolkodását. A személyiség nincsen kőbevésve, folyamatosan alakul, hatása pedig abban nyilvánul meg, hogy az egyén hogyan viszonyul a világhoz. A személyiség fejlődését befolyásoló tényezők, öröklés, környezeti hatások, kölcsönhatások. A személyiségfejlődés olyan, a születéstől a halálig tartó folyamat, melynek során az egyén megtanul különböző közösségekben élni, és közben tudatára ébred saját erejének és korlátainak, vagyis megismeri önmagát. Minden fejlődési szakaszban mutatkoznak bizonyos lelki jelenségek, ezek az úgynevezett életkori sajátosságok. Az azonos életkorban lévő gyermekek hasonlítanak egymáshoz életkori sajátosságaikban, de vannak azért különbségek. Az egyén fejlődésében tehát együttesen megtalálhatók az általános életkori és a sajátos egyéni vonások. A személyiségnek van az öröklött alapja, egy öröklött alapja, DNS alapján képességek öröklése, testalkat, mozgás kivitelezés, idegrendszeri folyamatok ritmusa. A környezeti tényezők jelentősége a személyiség alakításában nem elhanyagolható. A környezeti hatások között első helyen áll a család hatása az egyén személyiségének alakulására. A család mellett a lakókörnyezet szerepe is fontos. Külön említhető még meg a nevelés, mint az egyik legjelentősebb környezeti hatás, mely spontán módon a családban és tudatosan az intézményi környezetben hat a személyiség alakulására. Az öröklés és a környezet kölcsönhatását jól példázza az érés és a tanulás. Az érés jellemzői. Az érés elsősorban biológiai adottságok kibontakozásában megvalósuló fejlődési forma. Belsőleg indított, külsőleg csak kismértékben befolyásolható történés. Érési formák: nemi érés, fogváltás, csont- és izomrendszer alakulása. A tanulás jellemzői. Tanulás külső eredetű és indítatású folyamat. Környezet hatására bekövetkező változás. A tanulás kialakulásához és lezajlásához specifikus külső ingerek szükségesek. Egyénre és nem fajra jellemző fejlődési forma. Ilyen formák a beszédtanulás, járástanulás, viselkedéstanulás. Az érés és a tanulás egymásra épül, tanulás csak akkor mehet végbe, ha már kialakultak az érési feltételek. Az érés, a tanulás és a nevelés kölcsönhatásai. A gyermek fejlődése során akkor lesz képes különböző feladatok végrehajtására, ha testileg, lelkileg megérett rá. Akkor lehet a gyermek számára olyan nevelési célokat kitűzni, nevelni őt erre a tevékenységre, viselkedésre, ha már érettsége és tanulási fejlődési formája elért egy bizonyos szintet. Az emberi szükségletek és motívumok rendszere. Maslow piramis, szükségletek kielégítése, zárójel hiány és növekedés alapú szükségletek. És akkor itt van maga a piramis, ami áll 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 szeletből. Amit ugye nagyjából tudok csak elolvasni. A legalsó szinten van a fiziológiai szükségletek, aztán biztonsági szükségletek, utána a szeretet, valahová tartozás szükséglete, utána az elismerés szükséglete, utána kognitív szükségletek talán, utána esztétikai szükségletek, utána önmegvalósítás szükséglete, és akkor
A legfölsőt azt már végképp képtelenség elolvasni, olyan rossz a minőség. Tudatosság, valami tudatossággal kapcsolatos, jó. Maslow elmélete szerint a szükségleteknek létezik egy hierarchiája, mely az alapvető biológiai szükségletektől azon komplexebb pszichológiai motivációkig terjed, melyek csak akkor válnak fontossá, ha az alapvető szükségletek már kielégülést nyertek. Az egyik szinten lévő szükségleteket legalább részben ki kell elégíteni, mielőtt a felette lévő szint szükségletei a cselekvés jelentős meghatározóivá válnak. A legmagasabb szintű motívum az önmegvalósítás lehet úgy értelmezni, hogy csak azt követően teljesíthető be, ha minden más szükséglet kielégülést nyert, de az önmegvalósítás felülírhatja a többi szükségletet. Éhesen is végignézzük a nekünk tetsző filmet például. A hiány alapú szükségleteknek elég csak részben teljesülniük ahhoz, hogy az egyén egy következő szintre léphessen.